Már a pécsi dojóban edz Kenderesi Péter. A PVSK judósa június végén Porecsben kiemeltként erőnyerő volt az ifjúsági Európa-bajnokság első körében, majd 3 ippon győzelemmel jutott be a fináléba. Előbb egy horvát, majd egy német versenyző ellen győzött, az elődöntőben pedig egy ukrán judós ellen hosszabbításban nyert. A döntőben a világranglista első helyén álló szerb bulája volt Kenderesi Péter ellenfele. A pécsi versenyző biztatóan kezdett. A második percben Vazar is előnyt harcolt ki magának, de a szerb judós fordítani tudott, így Péter ezüstérmes lett. Nehéz út volt, főleg így az edzések és a rávezető kvalifikáció is egy nehéz út, verseny. Több versenyen kellett részt vegyek külföldön, Európa kupákon, amin sikerült elérnem egy első helyzetet, egy másikat, egy ötödiket és egy hetediket. Alapból már egy éremmel vagy egy pontszerzővel is kijuthattam volna, de így meglettek a pontok, így egy kicsivel kevesebb küzdelmem volt, mert előnyerő lettem. Nagyon jó hangulat volt, úgy az egész verseny, nem csak az én küzdelmem alatt, ez egy kicsit ilyen pluszt is adott így magába a versenybe. Bennem volt nyilván egy olyan dolog, hogy most egy érem az kellene, egy döntő az minimum kell, de nem voltak ilyen kifejezett elvárások, hogy nyomás legyen rajtam, de bennem volt az érzet, hogy valamit itt kell hoznom. Hát az utolsó volt a legnehezebb, volt a legerősebb ellenfél természetesen, de hogyha a legfárasztóbb, akkor inkább a döntőbe jutást mondanám, az egy hosszabb küzdelem, volt aranypontba is átmenő, de igazából egyik se volt egy egyszerű dolog. Feldolgoztam, bár bennem volt az, hogy igen, ott volt egy vazarém, lehet, hogy ippan vazarit adtak rá. Bennem volt az, hogy innen ezt már csak tartani kellene, és mégis az elesés az benne volt. Így ez egy még nagyobb fájdalom volt már annak ellenére is, hogy mégiscsak egy Európa-bajnoksági döntőről beszéltünk, de ugyanakkor a fájdalom. Kersics Antal és Kersics Dávid edzők rendkívül büszkék tanítványukra, hiszen Péter idén lépett ki igazán a nemzetközi porondra. Áprilisban Teplicében Európa-kupát nyert, májusban Bukarestben pedig ezüstérmet szerzett. Átbeszéltük, igazából már ott a verseny után melegébe megbeszéltük konkrétan az összes mérkőzést, hogy mi volt, ami esetleg hiba volt, mi volt, amik nagyon jók voltak, ami azért egy pozitívum, hogy sokkal több jó dolgot tudtunk felsorolni most ezen a versenyen, és tényleg a Péter nagyon-nagyon jól versenyzett, úgyhogy én azt mondom, hogy még ott a döntő után se éreztem olyan nagyon nagy hiányt magunkba, mert kiadott mindent magából, ami éppen benne volt, aznap el volt elég. Én úgy gondolom, hogy nem is volt teljesen csúcsformába. Én még mindig azt mondom, hogy a világbajnokságra most az, amire nagyon-nagyon koncentrálunk, természetesen az IFI Olimpiai Fesztivál, ami most júliusban lesz, arra is nagyon nagy befektetéssel készülünk, de a világbajnokság lesz az igazi, ahol a Péter szerintem meg tudja villantani magát. Én azt látom, hogy van még benne, tehát nagyon-nagyon figyelünk rá, hogy ne az legyen, hogy széthajtjuk, és tényleg a csúcson pörögve hozza ezeket az eredményeket, hanem mindig próbálunk egy kicsit újítani, kicsit más technikákat, a taktikára, mi nagyon figyelünk, meg a fejben történő felkészülésre, úgyhogy azt gondolom, hogy mentálisan a Péter az egyik legerősebb a mezőnybe, és ebből még nagyon sok hasznot tudunk húzni szerintem. Kenderesi Péter július végén az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválon indul, de az idei év főversenye, vagyis a világbajnokság augusztus végén lesz Szarajevóban.